Sziasztok újra, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és ez a második része a témának, amiről beszéltem az előző videómban, a nyulak takarmányozásában, ugyanis úgy döntöttem, hogy csinálok még egy videót, mivel hogy bár elég hosszúra sikeredett az első, tehát egy 10 akárhány percesre, és tudom, hogy sok ember nem szeret ennyi időt ülni a másokat hallgatva így a monitor előtt vagy a telefon előtt, éppen ezért úgy döntöttem, hogy csinálok még egyet, és próbálom abba belesűríteni, ami az elsőből kimaradt. Ugye beszéltem a nyulak takarmányozásáról, ugye beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és 2007 óta foglalkozok nyulakkal. Beszéltem a nyulak takarmányozásában arról, hogy ugye a legfontosabb a lucernaszéna, mellette a rétiszéna, és különböző takarmányok, mint például a zab, tritikálé, árpa, kukorica, buza is, hogyha nagyon muszáj, ezeket mind felhasználhatjuk, és ugye a jó minőségű nyúltáp. Viszont nem beszéltem arról, hogy igazából a leggazdaságosabb, hogy tartani a nyulakat. És ezt azért nem beszéltem róla, mert egyszerűen nem fért bele a videóba, meg nem volt így az eszembe, hogy rögtön elmondjam nektek, de akkor lehet egy 30 perc lett volna az egész, és nem biztos, hogy a lényeget meghallottátok volna belőle. Tehát a gazdaságos nyúltartásról szeretnék most beszélni. Tehát ha otthon tartasz nyulat, és saját részre tartod, akkor úgy igazából azt vedd figyelembe, hogy mindig azzal etesd a nyuladat, ami nálad van. Ez mit jelent? Ha kettesházba lakol, vagy van lehetőséged kaszálni, akkor igenis a rétiszénával etesd a nyuladat. Főleg nyáron. Térrel szerezd be majd a hideg időszakra lucernaszénát, mert nagyon meghálálja majd, de ha akkor is tudsz gyűjteni valahol mezőn sima szénát, akkor gyűjtsd be a sima szénát. Lényeg az, hogy rétiszéna legyen, tehát nem ilyen siskás fű, hanem jó minőségű, többféle fűből összeállt, lóherétől megkezdve különböző gyógyfők, ami ugye egy réten megtalálható. Másik dolog, hogyha otthon van kukoricád, ugye egyre több embernél, már főleg Magyarországon ez nincs meg, viszont itt Kárpátalján mi még igenis sok helyen háztáiba szoktunk veteményezni. Főleg azért, mert ugye így legalább tudjuk, hogy mit eszünk. Nekem is van most is vetve egy 5 szotek, nem tudom nálatok ez. Szóval 5 szotek, mi szoteknek mondjuk kb. 50 méter hosszú, 10 méter széles földterület, ami lucernával van bevetve, amit csak ilyen nyáron kaszálok frissen és zöldön adom a nyulaknak, és a másik 5 szotek pedig ott van kukorica, passzúj, paradicsom, hát ugye ami milyen zöldségek háztáiban szokott lenni, és én úgy igazából, hogyha nem sürgős a nyúlnak a növekedése, tehát nincsen rendelésem nyúlhúsra vagy valami, én akkor rögtön átállok és azzal kezdem étetni a nyulakat, amit itthon találok, és amit tudom, hogy meg tud enni. Meg tud enni például a kukoricagórét. Ha a kukoricagórénak az érdekessége, hogyha megfelelő időbe levágod a lábáról, és mondjuk nincs most pénzed, hogy lucernát vegyél, vagy szénát vegyél télére, akkor abba a góréba megtalálható a lucerna tápértékének a 80%-a, ha például zöldön vágod le a lábáról. Fontos azt is megtenni, hogy ha levágtad, ugyanúgy ki kell szárítani, mint a jó minőségű szénát, tehát a lucernagórét, és egész télen ethetheted vele a nyulaidat. Természetesen ne várj csodát, hátránya, hogy bár ingyen van, viszont rengeteg felesleges hulladék fog termelődni, tehát télen többször kell ezt takarítani óketrecet, mint olyan embernek, aki csak lucerna szénával etetett, jó minőségűvel, viszont előnye, hogy egy fillérbe nem kerül, csak a te munkádba, hogy még lehet ingyen is elhozzák neked, és darabolni kell, folyamatosan fel kell vagdosnod. Én Kisbaltával vagdostam, volt egy év, hogy nagyon anyagilag meg voltam szorulva, nem volt pénzem, hogy szénát vegyek, és ami volt, azt láttam, hogy kevés lesz tére, és így bizony eltettem egy ilyen 5 mázsányi górét, begyűjtöttem a saját kertemből, és szépen lenájlonoztam, letakartam, és egész télen vetettem vele a nyulakat. Tehát nem azt mondom, hogy ideális, de ha nagyon muszáj, megoldható. Másik, ami megoldható, és fel is lehet rá készülni, hogy ugye ha jön a tavasz, akkor saját magadnak,
ha van otthon egy kis háztáid, akkor egy kis takarmányrépát vetel. A takarmányrépának előnye, hogy rettentő, ha jó a föld, akkor rettentő nagy hozamokra képes, tehát hektáronként ilyen 100-150 mázsát is be lehet, ha jól tudom, takarítani belőle, tehát ilyen 10-15 kilós hatalmas répák nőttek nekem is a kertbe. Hátránya viszont, hogy olyan helyen kell, tehát pincébe vagy verembe, nem tudom, sokan nem tudják mi az a verem, nézzetek majd utána, tárolni, hogy ne fagyjon meg, tehát ettől védeni kell, és pucolni kell, tehát és szeletelni kell, úgy lehet adni a nyulaknak, viszont előnye megint csak, hogy saját magad nagyon olcsón, szinte ingyen előállíthatod a nyulaknak a takarmányát. Tehát, hogyha te most nem dolgozol sehol, vagy olyan munkád van, hogy mellette van rengeteg szabadidőd, én akkor ezt csinálnám folyamatosan. De most már a munkám nem engedi meg, hogy ezzel foglalkozzak inkább, de ha nem lenne, vagy ha lenne sok szabadidőm, akkor én azt újra elvetném, és újra etetném a nyulakat vele. Mint említettem, ez fontos előny. Fontos előny még, hogy ha van saját kukoricának a csövét, csövesen is ugye adhatod a kukoricát a nyulaknak. A lucernát én tavasztól megkezdve, amikor jó idő van, sose nem várom meg, hogy szépen megnőn a lucerna, ahogy elkezd a lucerna nekem nőni, tegyük fel májusban, már ugye lehet sokszor kaszálni, de én már május elején, ha jó idő van, már kezdem pár rendet levágok, a legnagyobb melegben, mikor meleg van, tehát nincsen nyírkos idő, hogy ne legyen csiga magán a lucernán vagy a füvön, és szépen ilyen nyulanként egy ilyen pár szálat adok minden nyuszinak. Másnap ugyanúgy végigmegyek, ugyanolyan mennyiséggel, harmadnap emelem a mennyiséget, tehát kicsi nyével szoktatom rá őket a friss fűre. Mert hogyha nagy mennyiségben oda teszed eléjük, ők nagyon gyorsan ezt bezabálják, és sajnos még a legjobb nyúl is, mint például a pannonfehér, ami számomra a legjobb ugye húsnyúl szempontjából, olyan betegségek jöhetnek elő, mint puffadás, fososodás, és a többi. Tehát 10%-os elhullást is eredményezhet, hogyha helytelenül adagolod nekik ezt a lucernát. Viszont én egész nyáron folyamatosan kaszáltam, mindig egy-két furikkal lekaszáltam, és a legnagyobb melegbe felhoztam, és a legnagyobb melegbe szépen szétosztottam a nyulak között. Soha nem volt, hogy megfelelően hozzászoktattam őket, semmilyen probléma az etetéssel, hogy friss füvet kaptak. Nagyon fontos, még egyszer mondom, hogy nem reggel, mikor vízes a fű, hanem délbe vagy estére, amikor a csigák a nagy melegtől is nagy meleg van kint, nézd meg, hogy van-e a te háztáidba csiga. Vagy azon a területen ezek a pucércsigák. Vagy azon a területen van egy csiga, ahol te éppen kaszálni szeretnél. Ez ugye a legegyszerűbb, hogy keress egy követ, emeld fel a követ azon a területen, vagy vigyél ki egy téglát magaddal, tedd ki, és hogyha 2 napon belül megfordítod, és ott lesz ilyen pici csigák a tégla aljára rákapaszkodva, és annak függvényében, hogy hány lesz, úgy el tud dönteni, hogy az most a veszélyes területnek számít a nyulak szempontjából, vagy nem veszélyes terület. Mert a csigában van egy olyan idegméreg, a csigának a nyálába, ami egy az egyben, ha a nyúl csak olyan füvet teszi meg, vagy olyan lucernát, amin a csiga így végigmászott, és ott hagyta azt a csillogós nyálát, akkor képes ettől egy kis nyúl azonnal elpusztulni, egy nagy nyúl pedig lebetegedni, sőt, ha többet evett meg, akkor bele is döglik. És ha ráharap véletlenül úgy hozod be a füvet, hogy tele van csigával, azt veszed észre, hogy ahova került egy-két csiga, és a nyúl véletlenül ráharapott, akkor az a nyúl az egyik percen még ugrált, a másik percen azt mondja, hogy pest is van, mert a másik percen ki van feküdve a nyulad, és ez azért van, mert bizony ráharapott egy csigára, és megdöglött tőle. Tehát én ezért szoktam mindig nyáron a nagy melegbe, meg mindig a nagy melegbe kaszálni, és úgy hozni fel a füvet. Ha vannak nyáron ilyen zivataros idők, olyankor viszont hagyni szoktam, hogyha le is kaszálom a füvet, hogy megforgatom többször, hogy teljesen száradjon meg szénának, vagy legalább 80%-ba, vagy 60%-ba, és úgy hozom fel, és átnézem, hogy ne legyen tényleg ezek a pucércsigák rajta. Ezzel nagyon sok pénzt meg tudsz spórolni. Csemege kukoricát ugye otthon, miközben letörjük a kukorica részét, a szárát hozom fel, már a nyuszik eszik, és ez is egy nagyon sokat spórolok vele. De úgy igazából karalábé levelet, saját káposztának a levelét, ezt mind adhatod neki. De nagyon figyeljünk, hogy mértékkel. Adhatod neki a
burgonyát is, tehát a sima burgonyát, vagy a krumplinak vagy burgonyának a héját. Csak nagyon fontos, hogy mosd meg azt a krumplit, mielőtt meghámozod, és száradjon ki az a krumpliha is, és úgy add kis mennyiségben a nyulaknak, és hetente esetleg egyszer, tehát nyulanként egy ilyen pici maréknyit. Tehát ha sok van, akkor oszd el többfele. Ha van folyamatosan ilyen krumplihéja, vagy van folyamatosan ilyen apró krumpli, amit tudsz a nyulaknak adni, mindig a legfontosabb, hogy mosd meg, szárítsd meg, és úgy kis adagokba a nyúl fogja enni, csak a kicsiket mindig meg kell vagdosni egy kicsit, mert magától a nyúl nem harap bele a pici gömb krumplikbe, én azt vettem észre, hanem egyszerűen bemegy a trágyába, tehát magadnak csinálsz felesleges trágya mennyiséget. Nem nagyon szeretik, de megeszik, ha nagyon muszáj. Hát remélem ez is segíteni fog abban, hogy minél gazdaságosabban tudjál nyulat tartani, és hát sok sikert kívánok hozzá. Sziasztok!